Sziasztok! Kopci vagyok, és akkor már nagyon sokan kérdeztétek, hogy hogyan lehet egyéni indexképet ugye betenni. Na én most nem csak ezzel a részével fogok foglalkozni, hanem gondoltam akkor már mindenféle plusz dolgot megmutatok nektek. Ezért létre is hoztam egy ilyen másik felhasználót, nem vagyok sehova se felszubolva, látjátok, ez csak egy ilyen teszt. És akkor bele is megyünk a videókezelőbe, és csatornabeállítások, és akkor ugye itt van egy csomó dolog. Kezdeném azzal, hogy először is csatornánkat ugye igazoljuk. Én mondjuk most üzenetben kérek egy kódot, és akkor ide beírjuk a telefonszámunkat. Én, ha megengeditek, a sajátomat, azt kitakarom. De amúgy teljesen megbízható, szóval ide megadhatjátok, semmire nem használják fel. Szóval így 30. Opá, most elmondtam, hogy 30-osok, nem mindegy. Jó. Minden igaz. Akkor úgy, ahogy a példában is ott van, akkor megvan, és akkor elküldjük. És hamarosan kapunk egy SMS-t, ha minden igaz, ezzel a kóddal. Oké, meg is kaptam. Itt van, megnézem a telefonomon, és akkor ide beütitek azt a kódot. Az enyém jelen esetben ez. Oké, és akkor kapunk egy üzenetet, hogy gratulálunk, teljesítetted, vagy hogy mi az, ellenőrizve lett, és hurrá. Most már ellenőrizve vagyunk, és amit látjátok, most már feltölthetünk 15 percnél hosszabb videókat, elérhetővé teszi a külső kommentárokat, valamint a személyre szabott indexképeket is, amint látjátok, most már bárhol feltölthetjük, lehetővé teszi, hogy fellebbez, szóval ez a tartalommal kapcsolatos fellebbezések, nem listázott privát videók, és akkor ezzel igazából meg is vagyunk, mert a többi ez partnerség kell, valamint van egy ilyen, hogy bevételszerzési lehetőség. Ez igazából AdSense fiók kell, de mivel én ugye amúgy partner vagyok már egy cégnél, ezért nekem ez nem kell. De úgy rámentek, és akkor itt tudtok saját fiókot készíteni. Elfogadtok mindent, vagy el is olvashatjátok, bár nem tudom, hogy ki az a beteg, aki ezt végigolvassa, de akkor egészségére végigolvasod. És akkor itt bepipálsz mindent, elfogadtad, és akkor majd azt is rá kell menni, hogyha mondjuk 18 éven aluli vagy, hogy oké, beleegyeztek a szüleid is, és akkor csinálsz egy AdSense fiókot, és akkor az bekapcsol, és jöhet is rá a pénz elvileg, bár ez nem ilyen álomfizetés semmi, szóval nem tudom, hogy kapsz, meg mint kapsz, de na, értitek. És akkor igazából elvileg ezzel ennyi lenne az egész. Korábbi videóban én már megmutattam, hogy csak rá kell kattintani, ugye a lehetőségek közül, ha feltöltesz egy videót, akkor ott lesz, hogy egyéni indexkép, és akkor beteszitek, de most már engedélyezve van minden, itt csak az igazolásra kell rámenni, elküld nektek egy kódot SMS-ben, elfogadjátok, és kész, ennyi az egész. Valamint még az elején láthattátok, hogy nem csak itt az igazolás volt, hanem többi előtt is volt egy engedélyezés. Az ugyanez, csak egyesével megcsinálod, szóval érdemes az igazolást csinálni. Rámész, kapsz egy kódot, láthattátok, kb. 10 másodpercen belül meg is kaptam, és már is engedélyezve lett szinte minden. Úgyhogy ez a videó csak ennyiről szólt volna, ennyi lett volna az egyéni indexképes dolog. Így kopci lettem volna, vagyis macskajú, vagy mi ez, lol. Szóval kopci lettem volna. Sziasztok!